Köszönöm. Hú, de jó így nézni, hogy ennyien vagytok. Tisztelt Hölgyeim, Uraim, kedves partnereink, nagy szeretettel és tisztelettel köszöntök minden kedves vendégünket. Tényleg óriási nagy megtiszteltetés számunkra, hogy most már évről évre, minden évben ennyien elfogadtátok a meghívásunkat. Egy kicsit megijedtem tegnap, amikor ránéztem a regisztrációra, 600 fő fölött mutatott, majd a végén látjuk, de hát tele az egész udvar. Bár már Réka külön kiemelte, de szeretném én is személyesen megköszönni, hogy államtitkár úr, polgármester urak, képviselő urak elfogadták a meghívásunkat, és külön köszöntöm majd a kerekasztal résztvevőit, ami a plenáris ülésen fog lezajlani, és a szakmai műhelyek előadóit, és különösképpen a külföldről érkező exportpartnereinket. Én tegnap velük voltam, mintegy 55-60 fővel 7 országból vannak jelen. És hát akkor kezdjük. Adjon Isten mindenkinek, aki a mezőgazdaságból, vagy a mezőgazdaságért dolgozik. Ez a mai nap szlogenje, azért egy kis magyarázatot hagy fűzzek hozzá. Hiszen ez az egyik legrégebbi magyar köszönési forma, amikor nem csak egészséget, szerencsét, vagy áldást kívánunk, hanem amire mostanában oly nagyon nagy szükség van. Kitartást és erőt is. Mert ilyen viharvert, válságokkal teli időszakban muszáj, hogy a gyökereinkre kapaszkodjunk. Erőt kell, hogy adjon ez mindannyiunknak. Ez a sok évtizedes múlt, és örülök, mert itt nagyon sok új arc van, de rengeteg régi. Több évtizedes múltra tekint vissza itt mindenkinek a gazdálkodása, és az azért ez a háttér nagyon sokat kibír, ami mögöttünk van. Ez azért alapot adhat, de előre kell nézni, hogy az erőnk a jövőben teljesedjen ki. 6 évvel ezelőtt, 2020-ban egy nagyon-nagyon viszontagságos évtizedbe léptünk, ami, hogyha így visszaidézem, a Covid-dal kezdődött, aztán geopolitikai feszültségekkel, háborúkat, állategészségügyi problémák tömkelegét hozta elénk. És hát itt van a mesterséges intelligencia, az AI, adjon Isten, az AI, amivel már nem csak barátkozunk, hanem rendkívül gyorsan az életünk részévé is vált, szerves részévé is vált. Hát valahogy így függ össze a gyökereink, az adjon Isten és az AI, ami a jövőnk. Higgyel mindenki, hogy ilyen alkalom, ez a mai nap nem csak számomra, hanem az összes itt dolgozó számára természetesen egy kis izgalom, munka, de ünnep. Nem is kis ünnep. Ez egy garden party szó szerint, amihez egy kis szakmát is csatolunk. Természetesen vannak olyan rendezvényeink, ahol csak a szakma van. Itt ezt a kettőt vegyítjük, és nagyon-nagyon nagy öröm így végignézni az új és a régi arcokon, és rendkívüli nagy megtiszteltetés az, hogy mindenki szereti ezt az összetartozást, még ilyenkor is, amikor azért valljuk be, hogy túl sok okunk nincs ünneplésre. Igazán nehéz ilyenkor, nagyon nehéz optimista, vagy ilyen pozitív köszöntőt mondani, mert amikor bármerre nézünk, csak a gondokkal találkozunk. Hát hagyj engedjen meg mindenki kis személyes dolgot, 95 óta vagyok részes ennek a történetnek, ez 31 éve, ugye ebből a 45 évből 31 éve itt vagyok, és 99 óta 27 éve vezetem ezt a csapatot. Azért ez alatt az idő alatt úgy azért sok mindent kaptunk. Először emlékszem, a legnagyobb sok 2004-ben az EU csatlakozás volt, amivel ugye sok mindent kaptunk, csak piacokat nem, mi meg piacokká váltunk. Aztán 2008-ban egy egész világot érintő pénzügyi válságot kellett nekünk is átélni, mint mindenkinek. Ez egy széles körű volt, de az agrárium is kapott belőle bőven. Aztán jött a Covid, aztán a 2022-es gabonapiaci sok, és most itt vagyunk 2026-ban, és szerintem mindenki azt érzi, hogy valahogy úgy minden összeesküdött az agrárium ellen, mert bárhova nézünk, csak a gondok és a problémák vannak. A Vitafortnak van 45 éves történelme, amit azért emeljünk ki, és büszkén kihúzva magunkat, ilyen nincs a magyar takarmányipari rendszerek között. Azért ez mindenféleképpen egyedülálló.
ezek komoly, nagyon mély gyökerek, amik erőt ad nekünk. Ez idő alatt, ahogy jeleztem, nagyon sok válságot túléltünk. Van gond körülöttünk bőven, de mi még most is itt vagyunk, és itt leszünk nektek közösen együtt a jövőbe tekintve. És akkor pár gondolat. Nézzük meg, hogy 45 évvel ezelőtt, 1981-ben mondjuk, hogy nézett ki a növénytermesztés. 1 hektár őszi búza akkor 4 tonnát se tudott. Most azért az elmúlt 3-4 év távlatában, és ne az idei évet vegyük majd figyelembe, azért 5,5-6 tonnát átlagba tud. Azért ez mindenféleképpen egy kis növekedés. Az árpánál még nagyobb a kontraszt, hiszen a 3 tonnáról gyakorlatilag majdnem megdupláztuk a termésátlagot 6 tonnára, és akkor elértünk a kukoricához. Én már nem akarok ilyen sokat kukoricázni, de muszáj azt mondani, hogy nem, hogy csak rezerváltuk, vagy megőriztük ezt a közel 6 tonnát, hanem nem kicsit visszafejlődtünk. Tehát az elmúlt 3 év tükrében volt itt már 3 tonnás termés is, de nagyjából ez az 5 tonna van hektáronként. És akkor klímaváltozás hogyan, miként? Tegnap, ahogy mondtam, voltam exportpiacainkkal beszélgettem, és Romániából, Székelyföldről mondták a kollégák, hogy ez a klímaváltozás 5 évvel ezelőtt nem is mertem kukoricát vetni, 4-5 tonnákkal. Most meg bármit csinálunk, 10-12 tonna termésünk van. Tehát van akinek jó, van akinek rossz. Nekünk biztos, hogy nagyon rossz. És hát, hogyha az állatállományt megnézzük, akkor még szembetűnőbb a helyzet. 760 000 tehén volt a 80-as évek elején, most 400 000, és ebben 180 000 az ellenőrzött tejelőállomány nagyüzemek között. Ez akárhogy is nézzük, testvérek között is megfeleződött. A kocaállománynál még rosszabb a helyzet, ott harmadolódott a 660 000 koca a jelenlegi 170-180 000-hez, a baromfi meg megfeleződött a 60 millióról a 30 millióra. Magyarország takarmányipara 45 évvel ezelőtt 9 millió tonna volt, aztán az EU csatlakozásnál még bírtuk ezt a 6 millió tonnát, most 4 millió alatt vagyunk, 3-6 és 4 millió tonna között. Látjuk alul a képeket. 45 évvel ezelőtt itt ezen a 12 hektáron, hát még nem volt így füvesítve, de egy kis, ha nem is házi, de egy kis lokális takarmánykeverő át. Aztán elkezdődtek az infrastrukturális fejlesztések, és 85-86-ban már megépítettük azt a premix üzemet, amit egy évre rá, ugye itt megyei gabonaipari vállalatok voltak, a 9 millió tonnához, 10%-ban közel 800 000 tonnához szállítottunk premix termékeket, és van itt olyan partnerünk, aki már 88-ban itt kezet fogott velünk. Úgyhogy azért ez egy nagyon komoly tényező volt akkor, és most 2026-ban még nem tudom, de 25-ben 2,2 millió tonna táphoz gyártottunk termékeket. Ez egy óriási szó, és hát ehhez kellett ahhoz, hogy a 2025 év, aláhúzom, még mielőtt mindenki mondaná, hogy csak kereskedelmi szempontból, de nagyon sikeres volt, hiszen 15%-kal tudtuk növelni a tavalyi évben a nominális számban az értékesítéseinket, és 22%-kal több premixet adtunk el. Mindent megtettünk, nagyon sokan itt voltatok, 3 éve átadtuk az üzemünket, az üzem most 2 műszakban megy, reggel 6-tól este 11-ig. Mindent megtettünk az eredményesség érdekébe, de sajnos azt mondhatom, hogy hiába ez a növekedés, mi is éppen ott vagyunk, hogy keressük a számainkat a pénzügy területén. Azonban a tavalyi évben 4 millió tonnával tudtuk növelni a késztáp egyenértékünket. És nézzünk egy kicsit ne is távolra, csak Európába. Hogyha előre tekintünk 20-25 évet, akkor látható, hogy Közép- és Kelet-Európában folyamatosan csökken a népesség, 10-15%-kal. Éppen beszéltünk itt az irodámba, mielőtt bejöttünk a munkaerőpiacról, és lassan 9 millióan se leszünk, és nem tudjuk majd, hogy ki fog dolgozni. És Európában csak azoknál az országokban látható növekedés, ami a migrációs hatások miatt Spanyolország, Írország, Norvégia, Svédország. Úgyhogy erre az erőre úgy nagyon nehezen fogunk tudni támaszkodni, mert nincs az a felvevő piac, amit szeretnénk. Viszont a világ takarmányipara az előző évben másképp változott. 1 évvel, másfél évvel ezelőtt azt mondtam, hogy 5-6 millió tonnával mozgott. Ez most 2024-25-re 40 millió tonnás növekedés volt,
ami azért már komolynak mondható, egy 3%-os növekedés. Ennek azonban nagy része közel 30 millió tonna Ázsiára tehető, fejlődő országokba, és Dél-Amerika és Afrika 5-6 millió tonnával, Európa egyértelműen helyben áll. És ilyenkor mindig egy kicsit megmutatom, csak egy pillanatszerűen, hogy is néz ki az állatfai tagozódás a világban. Hát a broiler és a sertés is növekedett 3, illetve 3,7%-kal, de Európában minden vagy szinten állt, vagy negatív volt, mint a sertés, a tejelőtehén volt egyedül, ahol egy 2%-os növekedés volt. Tehát, hogy előre menjünk, egyszerűen ki kell tekintenünk, nekünk szükségünk van erre a 20%-ot meghaladó exportra. A dolgunk és a munkánk az, hogy megerősítsük a magyar piacon a pozícióinkat, szolgáltatással megpróbáljuk ennek a csökkenő vagy szinten lévő állatállománynak minél nagyobb szolgáltatási csomókat adni, és erre a 20-22 országról vagy tudástranszfer, vagy konkrét premix értékesítéssel tudjuk elérni ezt a 20% fölötti export tevékenységünket Olaszországtól, Lengyelországon át, Ázsia számos országába, Afrikába, meg egy-két dél-amerikai országba. Na akkor egy kicsit növényt termesszünk. Nézzük meg, hogy az európai búza, árpa és kukorica mérleg hogy is néz ki. Hát nem ad mosolygásra okot, hiszen a termés várakozások a búzánál egy ilyen 6%-os mínusz mutatnak. Ugye itt lesznek majd szakmai műhelyek, a növénytermesztési műhely fönn lesz az emeleten, szerintem erről majd bőven beszélni fogunk, csak érinteni szeretném a témát, de egy biztos, hogy ez a 45-46 millió tonna búza, ami a takarmánypiac fölvesz, ez működni fog, de 6%-os csökkenés várható. Ugyanez a 6-8%-os csökkenés megvan most már konkrétan az Európai Unió területén, a vetés területben, hiszen közel 8 millió hektárra kevesebb területen fognak kukoricát elvetni. A kukorica takarmányipari felhasználás egy kicsit több, mint a búzáé, ez az olló, ez mindig változik. Magyarországon most azt hiszem fél éve, egy évvel ezelőtt ilyen körben ezt bemutattam. Tehát ez mintegy 55 millió tonna. És hogyha az árpát nézzük, az árpa pozíciók klímahatások miatt egyre nő, közelíti a búzát és a kukoricát a 35 millió tonnával, de itt is a termés várakozásával az 53 millió tonnával egy 8%-kal elmarad, mint amit néztünk. És ez egy nagyon-nagyon érdekes ábra. Azt nézzétek belőle, hogy az, ami ott középen van, Duna-Tisza között, az a piros terület, hogy gyakorlatilag a mostani ismereteink és klíma mellett se búzát, se kukoricát, se napraforgót nagy általánosságban nem éri megtermeszteni, mert egyszerűen a jövedelmezősége nem hozza azt, amit kell. Két sötétkék területet látunk a nyugati ország részen és a Bodrog közben, ott ugye a csapadék és egyéb viszonyok miatt kedvezőbb a helyzet, és a zöldnél, ahol a búza és a napraforgó még elmegy, de a kukorica ott sem. Most ez az elmúlt egy hónap valami gyógyírt adott, itt most vitatkozhatunk, hogy 30-40 vagy 80 milli esett le, de hát azt látjuk már, hogy a búza és az árpa vonatkozásában ez az év, ez már egy igazán átlagos vagy átlag alatti lesz. És hát természetesen ennek ez az oka, mert hogyha megnézzük a sok évi, 30 évi átlaghoz viszonyított csapadékeltérést, a nagy 22-es asszálynál nem volt olyan hónap, csak a szeptemberi, akkor 22-ben, ahol pozitívba mentünk, ott látjuk a kéken. 60-70%-os mínusz volt minden hónapban, és ugyanezt tapasztalhatjuk most az eddigiekben. Gyakorlatilag ez a május vége valamit majd javít a dolgon, de látjuk áprilisban 90%-kal kevesebb csapadék volt, mint az elmúlt 30 év átlaga. 2026-ban vetett területeknél egy dolgot emelnék ki, a napraforgó 800 000 hektárját, kukoricát most már felejtsük el, az 1 millió hektár felett bőven 700 000 hektár alatt van, az árpa búza pedig hozzá ezt a 300 000 hektárt meg az 1 millió hektárt, úgyhogy látjuk, hogy mi történt, és nagyon gyorsan, az elmúlt 5-6 évben történt ez a tagozódás. Mi Orosházán mondjuk egy 12 éve gazdálkodunk, akkor még egy 10 tonnás kukoricára azt mondtuk, hogy jó, oké. 5 éve nem termesztünk kukoricát, most már siló kukoricát sem, mert egyszerűen nincs miért. Majd Zsolt is szerintem ezt elmondhatja. És hát ennyi volt a növénytermesztés, de mi takarmányosok elsősorban a tej
a sertés, a baromfi piacból élünk, tragikus. Ahogy mondtam, 31 éve dolgozom, 27 éve vezetem, ilyen helyzet még nem volt, és szerintem minden vezető, meg minden tulajdonos ezt elmondja. A tejnél még évvégéig működött a piac, az átlagárunk 195 forint volt, és aztán egyik pillanatban már októberben lehetett érezni a viharfelhőket, és minden összeesett. Már nem is az árról beszéltük, csak hogy vigyék el a tejünket. És aztán olyat nem láttunk január-februárban, hogy a 70 forint között, és még a márciusáig voltak olyan szerződések, a 180 forint között szórt a tejár. Jelenleg az 1-5 hónap átlagár olyan 135-140 forint, és most ilyen 120 forint körüli tejárak vannak. Ez a 170 forintos önköltséges árhoz, itt is lehet vitatkozni. Volt, amikor elmondhatom, Zsolték jobban csinálják, ők 165 ér megcsinálják. Nagy átlagban 170 forintnál 50 forint minden egyes liter tejnél a veszteség. És hát a sertésnél most, hogy melyik ágazatnál nagyobb a probléma, az biztos, hogy a sertésnél hamarabb kezdődött, nem év végén, hanem 2025 derekán. Ugye de örültük, és mondtuk is, hogy ne legyen 700 forintos ár, legyen egy ilyen 600, de azért arra támaszkodni tudjuk. És nézzétek meg ezt a beszakadást. Ugye elérte a 400 forint alját, 380 forintot, egy kicsit visszakapaszkodott, már kicsit kezdtünk valamibe hinni, és aztán a heti árak, mindenki tudja, 400-410 forint, és tegnap megint 10 centet esett a tőzsde. Úgyhogy tragédia itt, hogyha az 570 forint körüli 25-ös átlagárat nézzük, az 6 hónap 440 forinton áll, és 530-540 forintos önköltség mellett, ez 13 000 forint átlagban hízónként a veszteség. És akkor legalább beszéljünk valami jóról. Most a juhot, meg a húsmarhát nem vetítettem ki, bár a tojás szekcióban lesznek komoly tojástermelők, és éljenek, mert azért szeretek oda menni, mert ott legalább jó dolgokat hallottam, de igazából a broiler pozíció is az elmúlt 3-4 évben nem is kiemelkedő, de mindig hozta a jövedelmezőséget, és jóval kiegyenlítettebb volt, mint a szarvasmarha és a sertés. És hát ma itt közöttünk nem ez a kérdés, hogy milyen lesz a 2026-os év, mert még csak a felén állunk a derekán, de borzalmas. Ebből már nem tud jó kijönni. Vagy nem is tudom, milyen áraknak kéne, hogy legyen az év második felébe. De egy biztos, Magyarországon van nagyságrendileg 180 000 nagyüzemben lévő ellenőrzött tejtermelő tehén. 356 van nagyüzemben, tehát 480, 500-as tejelő tehenet, ha átlagnak vesszük, 5 millió liter tejjel. Itt a jelenlegi árakon számolva az 50 forintos mínusz egy ilyen 4 milliárd 250 millió forint a veszteség. Szerintem majd mindenki utána ott vagyok, oda jön, hogy nekem több vagy kevesebb, de nagyjából nagyságrendileg erről beszélünk. Ez 1,6 milliárd liternél nagyságrendileg országszinten egy ilyen 80 milliárd forint. Nézzük a sertést. A sertésnél egy 600 kocás telepnél ezen számokkal a 130 forint a 4 millió hízónál egy 50 milliárd. De most dobjuk össze, államtitkár úrra nézek, majd 130 milliárd, az különben nekünk sok, országosan is talán soknak tűnik, de azért ez egy megközelíthető szám. Én nem azt mondom, hogy ebben mit kell majd meg hogy kezdeni, de ezt most látja, érzékeli mindenki, és az a probléma, hogy volt már ilyen gyenge tejárunk, volt már ilyen gyenge sertésárunk, de akkor működött a gabona, vagy a tej rossz volt, a sertés működött, vagy fordítva, de most semmi. Tehát azért ez az elképesztő, és ez a nagyon nehéz. És hát az idei év kihívásai van bőven, hát elsősorban nem elég nekünk itt az egész piaci helyzet nehézsége, itt van most már jóval több mint 100 napja a közel-keleti háború, az ezzel kapcsolatos energiaprobléma, és itt akár a gázára, akár az üzemanyagára gondolok, ennek a logisztikai és alapanyagellátási problémáiról, hiszen hiába erős a forint, nézzétek meg, ezek nagyon fontos alapanyagok. Oké, gázfüggő az MCP vagy a karbamid, de az E-vitaminnál, az aminósavaknál, csomagolóanyagnál 30-40-50% növekedés van. Ezek a júniusi árak, meg lehet őket nézni, egyszerűen elképesztő. Nincs az a forint, amit ezt kompenzálna. És
Hát látjuk, érzékeljük a pozíciókat, USA, Kína, vám, rengeteget beszéltünk róla. Azon izgulunk, hogy most egy műtrágyavámoknál egyáltalán hogyan és miként lesz az elkövetkező hetek, hónapok. És akkor nem volt még nekünk elég, még azért erre az év elejére jött az egész Mercosur dolog, aminek a hatásait még nem is érezzük igazán, csak már látja, majd érzékeli mindenki. És akkor hát nem tudom, majd államtitkár úr szerintem fog erről egy-két dolgot mondani. Ugye egy hetes történet, ASP, mit mondtál, térdig járunk benne? Azt hiszem ezt mondtad ugye egy órával ezelőtt. Tehát az állatbetegségek is nagy mértékben nem lehetünk nyugodtak. Ugye tavaly azért nem tudtuk ezt júniusban megtartani, mert ragadó száj és körömfájás volt. Áttettük szeptember, akkor már legalább augusztusban fellélegeztünk, és itt van mind a guillotine karja előttünk. És hát, hogyha egy kicsit a monetáris politikáról beszélünk, hát lehet, hogy itt a jó hatás miatt és az emberek jó érzetének ez a forint, meg majd itt nyaralunk, milyen jó. Hát, ha valakinek borzalmas az agráriumnak, ez a 300, tehát teljesen elfeszítjük különben is az exportpozíciónkat, képességeinket. Ugye beszéltük is Gábor, nem is csak ez, hanem ömlik be az importtermék. Tehát gyakorlatilag ez az árfolyam, ez nagyon-nagyon-nagyon nem jó, ezt mindenki érzi. És hát nem tudok nem beszélni róla. Itt vagyunk ennyien. Nagyon sok mindenkinek soha nem látott pozíció az, ami a nagy ATK-kat nézzük, 700 milliárd forintos nagyságrend, élelmiszeriparra ugyanez, ez csak ez a 2500 milliárd. Nagyon sok mindenki megkapta a támogatói okiratát, mi is, mindig szeretek itt személyesen mondani decemberben, és gondolkozunk és számolunk, hogy egyáltalán megmerjük-e lépni egy ilyen tejveszteségnél, meg egy ilyen árnál. De aztán az idő megy, és ebbe a pozícióba, meg hát lépni kell mindenkinek, ezt abszolút érzi mindenki. És hát a klímaalkalmazkodás, az aszályhatása, a termékstruktúra átalakítása pedig napi téma. Én erre azért nem szólok, mert még egyszer mondom, aki majd a növénytermesztési szakmai műhelybe az emeleten meglátogatja, akkor hallani fog erről sok mindent. Hát zárszónak talán azt mondanám, így mindenkinek a szemébe nézek, hogy adjon Isten, nekünk, a mezőgazdászoknak kitartás és erőt erre az évre. Nagyon kívánom azt, hogyha egy év múlva hasonló keretek között itt vagyunk, itt élünk, akkor azt mondhassuk, hogy a növénytermesztés és az állattenyésztés, ha nem is a fellegekbe, de legalább visszakapja a jövedelmező pozícióját, és azt kívánom magunknak, hogyha jövőre itt vagyunk, akkor azért avval a támogatással majdnem mindenki, vagy sok mindenki éljen, hiszen ez határozza meg a jövőnket, az elkövetkező 10-15 évünket. Úgyhogy ezt kívánom magunknak. Itt mindenkinek nagyon kellemes szórakozást, mindenki mélyedjen el akár a szakmába, akár a beszélgetésbe. Úgyhogy köszönöm, hogy meghallgattak. Köszönjük szépen Kulik Zoltán vezérigazgató úrnak, köszönöm szépen.